Jakab, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és a röplabdáról fogunk beszélgetni, viszont előtte megkérnének, hogy mutasd be magad röviden. Sádi Jakab vagyok, Jaksi, itt vagyunk Amsterdamban, itt fagyoskodunk, az AUC-ra járok, Amsterdam University College, egy Liberal Arts and Sciences szak, Laci is ide jár, gondolom már ezt mindenki ismeri. És most igen, az új kedvenc hobbim, amit elkezdtem, az a röpi, és elég komolyan. Új. Meg voltam róla győződve, hogy ezt te végigcsináltad. Hát, gimibe kezdtem, de nagyon nem komolyan, vagy így a testi órán röpiztem, mindig szerettem, és aztán így, nem is így fura módon így jó voltam benne. Mit jelent, hogy fura módon jó voltál benne? Alapvetően sportokban nem voltál, vagy labdasportban? Hát labdasportokban mindig jó voltam, csak nem voltam magas, nagyon alacsony voltam. Igen. És röpiben elég fontos a magasság. De nem tudom, összeállt a technika a fejembe, és mindig is jó voltam röpibe. Már a gimibe is. És akkor, de ott csak tesi órákra jártam, meg nem tanultam technikát, vagy ilyenek. Egyszer elmentem egy próbaedzésre, pár haverommal, de nem tetszett, mert nem volt játék, csak edzés. És én játszani szeretek. Tesi órán is folyton csak játszottatok, és akkor abban jött ki, hogy jó vagy. Na, És akkor, amikor összeraktad a technikát, akkor nem volt benned egy ilyen igény, hogy tovább fejleszt. hát akkor még nem. Aztán amikor ide kijöttem, és itt szerintem egy tök jó ilyen community van röpibe. Szóval van egy társaság, mondjuk 20-25 ember, akik nagyon imádják a röpit, és ők kb. Minden nap röpiznek. És ilyen, hát így érződik, hogy nagyon imádják, és én is bekerültem be a társaságba, és akkor itt már van ez az ilyen motiváció, hogy most jobb legyek, hogy minél többet játszak velük, minél jobb legyen a játék, minél ügyesebbek vagyunk, annál izgalmasabb. De ott még nem volt ilyen. És tudod, a társasági élmény sem volt meg, csak az, hogy tesi órán nem mentetek, azt mondta a tesi tanár, hogy kezdjetek el játszani, pedig azt mondtad, hogy jó. Aha, kb. Meg ott is voltak röpi szakkörök, és akkor arra elkezdtem járni, de röpi szakkörre azok az emberek jártak, akik általában a leglustábbak voltak, mert röpi azért pont az a sport, amire úgy is el lehet menni, hogy egy helyben állsz végig, és csak így ütögeted a labdát. Én nem azt szerettem csinálni, de maga ez a röpi szakkör, ez arról szólt, hogy így bénázás megy. De még így is szerettem valahogy, tehát szóval ez is... Nem idegesített az, hogy a többiek nem játszanak olyan hevesen? Vagy hogy nem pörög annyira a játék? Annyira. Én azt is élvezem, amikor gyengébbek az emberek, és akkor így akkor nagyon kiszámíthatatlan a játék, és akkor nem tudom, mindig nagyon oda kell figyelnem, hogy aki mellettem áll, ő lehet, hogy úgy fogja megütni a labdát, hogy így fog felém repülni, és akkor ezt meg kell próbálnom valahogy megmenteni. És az is szórakoztató, de azért jobban szeretnék itt ügyesen kell játszani. De alapvetően is jellemző rád az, hogy keresed ezt a fajta kiszámíthatatlanságot? Hirtelen lehet ugrani helyzetben? Hát, valamennyire igen, de jó kérdés, nem gondolkodtam még ezen. De azért hát ilyen last minute ember vagyok valamennyire, szóval végül is. Mint röplabdában, hogy jön a labda, és akkor csak akkor ütöd el. Igen. Feladatoknál, vagy mire gondolsz, amikor azt mondod, hogy lesz? Aha, hát itt tanulással, meg dolgákkal, meg ilyenek. Meg kb. Mindennel kivéve, hogy ez valamit nagyon szervezni kell, akkor azt előre megszervezem. Jellemző rád, hogy bevállal szervezése pozíciókat? Hát igen. Igen, szóval, hogyha nincs más, hogyha van valaki, aki nagyon elkezdi felvenni ezt a vezető szerepet, akkor nem érzem, hogy nekem kell, én is szívesen kicsit a háttérbe vagyok, viszont hogyha látom, hogy jó, itt most jó lenne, hogyha én felvenném ezt a vezető szerepet, akkor azt felszoktam. Mikor jön ez a pillanat? Mi kell ez? Egy pár perc néma csönd, amikor megkérdezik, hogy ki akar lenni a vezető. Nem tudom, hát... Volt már olyan sokszor, hogy felkértek valamire, egy ilyen vezető szerepre, például most, ami fontos a beszélgetésből, hogy én lettem a röpi edző, az egyetemi röpi edző idén,
és arra például felkértek, vagy így úgy kértek fel, hogy nem, hogy így csak így ajánlogatták, hogy amúgy nem akarnál te lenni az edző, mert szerintem tök jó lenne. Az előző edzősrác, ő 1 évig volt, nagyon jó edző volt, mondta, hogy ő most inkább magára akar fókuszálni, de hogy szerintem én jó lennék. És akkor átgondoltam, és akkor azt tettem, hogy amúgy szerintem jó lenne, ez fán lenne. Hogy esett, amikor rátérült a Rivalda fény? Jó volt, kicsit stresszes volt. Stresszes? Nem tudtam, hogy nem, főleg úgy, hogy nekem a technikai tudásom az sose volt egy ilyen tanított dolog, szóval nekem az végig egy intuíció volt. És akkor elkezdtem nézni nagyon sok videót, hogy kell a technikát pontosan nézni, és amúgy tök sokat tanultam. De az is stresszes volt, hát ugye első héten így 90 ember sign-up-olt a röpézre. És akkor nagyon sok ember jött, egy ilyen első évesek. Feleltél már annyi ember jött? Nem tudom, szerintem nem amúgy. Ezért, és akkor ez stresszes volt, hogy akkor megszervezni, hogy ugye 90 ember, és ez csak egy ilyen próbaedzés volt, hogy mindenki megnézi, hogy milyen a hangulat. És mindenki nagyon más, hogy tud röpézni. Volt, aki nagyon ügyes volt, aki még soha nem ért labdába, és akkor ezt nagyon nagy skálát így együtt kezelni. Tudtad kezelni, mint vezető? Szerintem igen, meg nagyon sok embert megkértem, hogy segítsenek, hogy ők is nézzék a többieket, mindenki jól érezze magát, ki milyen szinten van, akkor az alapján csoportosítsuk az embereket, aztán kicsit keverjük is, hogy tanuljanak egymástól. Úgyhogy azért ez egyedül ez még nehezebb lett volna. Én vagyok úgymond az ilyen a vezetőedző, adminisztratív dolgokat csinálom, meg az ilyen nagyobb döntéseket hozom a csapatról, meg az ilyen technikai dolgokat, de úgy technikai, hogy ütés technika, vagy feladás technika, vagy ilyesmi, mert ebből. Abban milyen stílus idegen volt neked még 2 éve? Igen. És amúgy tehát durva, mert tényleg nem tanultam, és most online videókról megtanultam, és amúgy úgy is csináltam, ahogy kell, tehát tényleg az intuícióból jött. És tök jó érzés átadni ezt más embereknek, főleg kezdőknek. Szóval most már kevesebb ember jött, tehát az első nap volt 90 ember, aztán most ilyen már második edzésre már kevesebben jöttek el, mert nagyon sok ember más sportot választott, volt, akik kosarazni ment, volt, aki focizni ment, csak mindenki eljött az első héten megnézni. Emelted meg kudarcnak? Hát, nem mondtál fontos számot. Így körülbelül hányan lehettek most? Most, hát, nem tudom. Szóval 40 valahányan. 40, hát de az egy remek statisztikai szám. Igen. Tehát ha visszatért, ha az abszolút számokat nézzük, lehet, hogy tűnik, hogy sokan elmentek. Tehát az egy remek átváltási arány. Nagyon sokan jöttek. Ez jó volt. Akkor mégiscsak van még büszkének lenni, nem is kicsit. Megesz. A saját érdemennek tartottad? Vagy tudtad a saját érdemennek éred? Mondtad, hogy egy csapatot kértél fel, és mertél kérni embereket, hogy segítsenek. Igen. De tudtál büszke lenni magad? Nem kifejezetten. Vagy nem éreztem. Hát jó érzés volt, vagy most is jó érzés, de olyan büszkének nem érzem magamat emiatt, csak úgy érzem, hogy jó. Közösségét tetted? Igen. Mert amikor például azt mondtad, hogy elkezdtél tanulni, és elkezdted betanítani magad, nekem nem az volt a benyomásom, hogy hirtelen a technika kezdett el érdekelni téged, hanem inkább az, hogy itt volt ez a kötelesség, amit rád tettek. Tehát, hogy amikor belekényszerítenek egy szituációba, vagy úgymond a közösség megköveteli, akkor te így túlépsz magadon? Egyszerűen általában igen. Attól függ, mert ez egy olyan dolog, amiben ez egy fontos közösség számomra is, tehát tulajdonképpen én ezt szívesen csinálom, meg szívesen segítem ezt a közösséget, hogy jobbak legyenek, jobbak legyünk, úgymond, ha már én is benne vagyok. Nem is kicsit vagy benne, végül is csak az univerzumnak a közepe vagy valahol. Igen, úgyhogy emiatt túl tudok lépni azon, hogy most épp nekem mi épp a legfontosabb. Ha más lenne, mondjuk nem tudom. Nem tudok példát mondani, de akkor valószínűleg ilyen könnyű. És mit jelent a közösség pontosan neked? Hétköznapokban, vagy mondjuk most egy stresszesebb időszakban, hogy még beadandók vizsgák, mit lehet levenni a pályára, látni a tényezet?
Hát ez komplex, mert két csapat van. Van egy kompetitívebb csapat, és van egy kezdő, és két edzés van egy héten, amit meg kell tartanunk. És amúgy az is fontos, hogy van pár ember, akit folyamatosan tudok kérni, hogy segítsenek edzést tartani. Szóval általában én összeszedek feladatokat, összeírok feladatokat, meg ötleteket, és akkor összeülünk velük 4-5-en, és akkor elmondom nekik, hogy gondoltam, mit gondolok, ők is elmondják, akkor az alapján egy kicsit átrendezzük, és akkor ők is segítenek az edzésben, tehát nem egyedül vagyok, ami nagyon jó szerintem, mert az most túl sok lenne így. De a lényeg a két csapat között, hogy az A csapatban vannak azok a kompetitív csapatban, akik imádják a röpit, és ők minél többet akarnak játszani, és folyamatosan jönnek edzésre legtöbben, és akkor a B csapatban ott pedig inkább jobban a kezdők vannak, akik ritkábban jönnek el, vagy nem olyan izgatottan jönnek az edzésre, hogy jó, mit fog ma csinálni, nagyon várom, hogy röpízhessek, vagy ilyesmi. Úgyhogy, hogyha az A csapathoz megyek le egy stresszes időszakba, akkor ez mindig egy ilyen kikapcsolódás, mert akkor tudom, hogy nekik elég, hogyha adok egy jó feladatot, ami fun, amit ők tudnak élvezni, alig kell odafigyelnem arra, hogy csinálják, mert mindegyik ők már jól röpizik, és ez csak jó nézni, vagy hogyha én is játszom, akkor jó benne lenni. De azt hiszem, hogy az edzősködés az mindig sokkal több stressz, mint játszani. Szóval akkor is, hogyha még jó érzés az edzősködés, nem olyan stresszes, mint mondjuk egy egyetemi vizsgára bemenni, akkor is, hogyha mondjuk egy vizsgai időszak van, akkor szívesebben csak játszanék arra, hogy kikapcsolni egy kicsit az agyamat, mint edzősködök, mert ahhoz muszáj mindig jelen lenni, és az agyamnak be kell kapcsolva lennie. Sportolás nekem sokszor arról szól, hogy kikapcsolom az agyamat, és csak játszom. Volt, amikor nagyon jelen kellett lenned fejben? Konfliktus szituáció, baleset? Egy komolyabb baleset nem volt, de hát amúgy pont most vasárnap volt egy mérkőzésünk Utrecht ellen. Bekerültünk egy ilyen egyetemek közötti ligába itt Hollandiába, és akkor most volt az első meccs, úgyhogy még így nagyon új volt az egész. Hát az első év, hogy létezik ez a liga, itt teljesen furcsa a pontrendszer, így senki se tudta, hogy pontosan hány meccset kell játszani, kik játszhatnák, hogy lehet cserélni, mik a szabályok pontosan. És akkor ők jöttek ide, tehát azért is jelen kellett lennem, mert jött egy másik egyetem, akiket üdvözölni kellett, meg egy ilyen megköszöntés, egy nem tudom, szóval hibáig egy warm welcome-ot kellett nekik adnunk. És azután pedig nagyon bonyolult volt, hogy ki játszon, hogy mindenki játszon, senkinek ne legyen rossz, mert tavaly volt olyan, hogy valaki nem játszott egy meccsen, és ebből ilyen hatalmas dráma lesz, hogy ő nem játszhatott, mert ők nagyon akart játszani, és hogy azt ígérték ki, hogy játszani fog, és nem játszott. És ez egy ilyen tök negatív dolog volt a csapatban, egy tök sok ideig, aztán rezolválva lett. De ezt nagyon el akartam kerülni, úgyhogy nagyon sokat terveztem, hogy akkor első meccs, első szettbe őt bejátszom, akkor utána őt kicseréljük, aztán őt bejátszuk, őt kicseréljük, és így. Úgyhogy az végig ott kellett lennem fejbe, és közben nagyon játszani is akartam, szóval kicsit játszottam, és aztán pedig ott voltam fejbe is, úgyhogy de az nehezebb, amikor itt nagyon koncentrálni kell. Érzékelt a csapat, hogy mennyit gondolkodtál értük és helyettük? Nem tudom, jó kérdés. Szerintem nem biztos, szerintem nem biztos, hogy ezt érzékelíték, mert ők csak annyit érzékelték, hogy ők játszottak egy meccset. És ebben aztán edzőt bele tudsz törődni? Hogy neked, mármint csak azért belehelyezve az ő cipőjükbe is magad, hogy úgymond nem kapott meg azt a fajta hálát, mint amennyi energiát beleteszel. Ez nekem nem fontos, hogy ők mit gondolnak annyira. Az fontos, hogy értékelik az edzést mondjuk, hogy jó volt-e a feladat, amit hoztam, vagy rossz volt, vagy mi a visszajelzésük, hogy többet akarnak játszani, vagy többet akarnak edzeni.
De az, hogy mit gondolnak arról, hogy én mennyi energiát teszek be, az általában nem annyira zavar, hogyha azt gondolják, hogy nem rakok bele energiát. Van egyáltalán olyan eset, amikor egyes számban beszélsz a csapattal kapcsolatban, mert végig, amit mondasz, csapatról szól. Valószínűleg ilyennek kell lenni egy edzője, egy sportedzőnek. De volt olyan eset, amikor azt mondtad, hogy ebben a helyzetben meghúzok egy határt, és akkor most magamért kell tenni csapattal kapcsolatban? Ez szerintem még nem volt, de lehet, hogy lesz. Mert megyünk majd Párizsba. Nem mondod? Meg tavaly is voltunk. Az Inter... Nem tudom a nevét. És tudom a nevét egy párizsi bajnokság. De minden sport van egyébként, nem csak röpi, és akkor ott van tök sok egyetem. Sciences-Po, néha ott van az Oxford, igen, tök nagy egyetemek. És akkor azért ott játszani jó érzés, és például a tavalyi edző, ő annyira izgult a csapat miatt, meg annyira fáradt volt, meg csak edzősködni akart, hogy végül nem játszott. Már rosszul is éreztem magát fizikailag, mert szerintem annyira izgult, hogy így azt mondta, hogy nagyon fáj a hasa, meg hány ingere van, hogy inkább csak oldalt maradt, de aztán teljes energiával edzősködött, szóval valószínűleg igazából nem volt nagyon rosszul. De nekem nagyon nagy élmény volt, mert én játszottam, és olyan jó érzés volt így az egyetemét így reprezentálni egy ilyen Franciaországban, egy ilyen tournamenten, hogy azt lehet, hogy idén is megadnám magamnak, és akkor úgymond magamat az előtt raknám, hogy edzősködök a csapatért, de végül is a pályán is én lennék úgymond a csapatkapitány, és folyamatosan mondanám, meg folyamatosan mondom is, amikor játszom a taktikákat, hogy mire figyeljünk. De azt egy külső ember azért néha jobban látja, de mikor az adrenalin, hogy miatt így teljesen. És ezzel a szintű szerénységgel nem nehéz megőrizned neked az autoritásodat, mint vezető? Hogy tényleg komolyan vagyok? Nem nehéz. Sőt, szerintem nagyon, vagy úgy érzem, hogy a legtöbb ember, sőt, mindenki így viszonylag sokra tartja a véleményemet, vagy így meghallgatnak, meg érdekli őket, hogy mit mondok. Szóval nem szokott azzal a probléma lenni, hogy így valaki, nem tudom, teljesen mást akar csinálni, vagy ilyesmi. Vagy hogy mérgessek rám, vagy ilyesmi nem volt. De szerintem ez lehet amiatt is, hogy amúgy viszonylag jó is vagyok röpibe, és úgymond a csapatban a jobb játékosok közé tartozom, és szerintem ez valamennyire így, hát ezzel így megkapod így a respektet sok embertől, hogyha így ügyesebb vagy náluk, akkor így nem fognak merni így, nem tudom, így ellent mondani neked, vagy ilyesmi. Érzed, hogy figyelnek, amikor a pályán vagy? Mármint, hogy erőt kell fitoktatnod, vagy legalább megmutatnod, hogy tudsz. Hát néha igen, főleg az új embereknek. Mert most 2 hónapig nem is röpiztem, amikor ők megjöttek szeptembertől, és akkor most úgy éreztem, hogy most muszáj megmutatnom nekik, hogy egyszerűen tudok jól röpizni, és nem csak így magyarázok a kis pad mellett. De ezek kicsit rozsdásokat dolgok, ezt nem kell, hogy... Volt baki? Hát ilyen nagyon rossz baki nem volt. Tehát nem estél hasra? Nem, de nem játszottam úgy, mint mondjuk tavaly februárban. Azt meg ez még egy kis idő. És összehasonlítva az előző vezetővel, hogy teljesítesz? Hogy érzed neved? Hát, nem tudom. Jó edző volt ő is. Nagyon más a stílusotok. Igen? Az alapján, amit elmondasz, ahogy ő izgult, és amennyire egy lazasággal tudod kezelni a helyzetet. Nem is senki is izgult dolgokat azért. Mondd egy nyomatan. Nem, erre vagyok kíváncsi. Szerintem valamennyire mások vagyunk, mert ő szerintem egy kicsit önzőbben kezelte ezt, talán, vagy én ezt úgy vettem észre, hogy nagyon a nyerés volt mindig a legfontosabb, és most beszéltem is vele erről, és nagyon jó fej, nagyon kedves ember, szeretem. De most is beszélgettünk, mondta, hogy ő
neki a nyerés a legfontosabb, mert akkor tudja élvezni általában a meccset, hogyha nyer, vagy hogy nyerne a csapata. De nagyon jó edző. Szerintem én több energiát rakok abba, hogy mindig más legyen az edzés, vagy hogy új feladatokat hozzák, meg hogy a kezdő röpiseket nulláról megtanítson. Mert ő sokszor csak ugyanazokat a feladatokat csinálta a kezdőkkel, amiket mi csinálunk. Hát nélkül, hogy nagyon lett volna egy ilyen technikai, meg egy ilyen workshop igazából előtte. És akkor én most már végigmentem az ilyen alaptechnikákon, kosárérintés, alkönérintés, lecsapás, lábmunka, ezeken végigmentem a kezdőkkel. És Sam ezt nem csinálta, ami nem olyan jó, de közben és nagyon jó edző volt, mert folyamatosan motiválta az embereket. Azért volt jó edző? Mert többször mondtad már, hogy jó edző volt, de mit tettél őt olyan jó edző? Szerintem az, hogy nagyon, vagy legalábbis engem így nagyon motivált, vagy így feltűzelt mindig, hogy nyerjünk. És ez nem feltétlenül rossz, mert mindig csak egyre jobb akartam menni. És tulajdonképpen Párizsban, amikor játszottunk, akkor ez tök jól jött, hogy így nagyon nyerni akartam, vagy így akartunk, mint egy csapat. És ez mindenki érződött, aki játszott, hogy nagyon nyerni akarunk, ami idő után már abba torkolott, hogy nagyon frusztráltan lettünk, mert nem nyertünk. De szerintem az jó volt tőle, vagy egy nagyon motivált mindig mindenkit. És amúgy nagyon sokat kommunikált, tehát ha valamit elront, akkor utána azt majd beszélni azzal az emberrel, és elég ilyen, hát én down to earth ember, vagy nem tudom, ilyen nagyon... Földtüdörőt lenne magyarul, de ez pejoratív, úgyhogy józan. Igen, szóval igen, így vele egy nagyon egyszerű volt bármit megbeszélni. És ebbe a légkörbe érkeztél te, hogy a csapatban már úgy volt, hogy a transzparencia, hibáidnak az elismerése az oké. Igen. És szerintem miatt is nagyon megszerettem itt a röpizés, mert abban, amiben érkeztem, abban az már egy ilyen ez egy ilyen community, ez a röpi csapat, tehát velük szoktunk eljárni, iszolgatni, bulizni, a parkba elmenni, röpizgetni, nincs tényleg így az utcán összetalálkozol velük, akkor így elkezdett beszélgetni. És most az egyetemi edzéseken kívül beléptünk még 1000 fél röpi csapatba, én is beléptem egybe, mindenki belépett, és akkor ott is így nagyon sok ember ismeri egymást. Már egy hatalmas röpi hálózat. Igen, amiben most már nagyon belekerültem. És ez elég jó, vagy így ez jó érzés. Hol lennél, hogyha nem lenne röplabda? Itt jó kérdés, nem tudom. De hasonló community-ben, csak zenével talán. Talán ott is vezető szereped? Nem, valószínűleg. Csak élvezni és a társaságért, és tartozni valahova. Igen. I guess. Erről szól az egész? Nem tudom. Miről szól az egész? Igen, nem tudom, hogy miről szól. Csak én nagyon szeretem, mint sportot. De mindig is nagyon szeretem sportolni, szóval nekem a labdák, amikor volt egy labda a kezemben, az már elég az, hogy jól érezzem magam általában. De szóval arról szól, hogy ez sok ember, ez ugyanezt dolgot nagyon szereti. És akkor is, hogyha elég mások, akkor is azért így jól el lehet lenni egymással, meg ez egy ilyen összetartó zenest ad mindenkinek. Jakab, köszönöm a beszélgetést. Köszi.